Sziasztok, én Kristóf vagyok, és ebben a videóban a fidget spinnereket fogom nektek bemutatni. Remélem, hogy tetszeni fog. Az első fidget spinner az egy zöld színű fekete csapágyas, és ez olyan gyorsan pörög, hogy a másik fidget spinnerem, ami egy ilyen mintás, fehér, kék, sárga, fekete, narancs, rózsaszín, nem is lila, az lassabban pörög, de abban jobbak a csapágyak. És igazából kérdezhetitek, hogy ez mire való? Ez stresszoldó, tehát valaki szerezzen be egy ilyet, 1500 forintig Magyarországon lehet kapni, Budapesten, Bicskén, meg Zsámbékon. Ennyit tudok, hogy ennyi helyen lehet kapni, és igazából ez elég, és lehet vele trükköket csinálni. Én csak ezt tudom, meg ezt, és ez gyorsabban pörög, mint ez. Ja. És látjátok, alig forog valamit ez, de ez, halljátok? Milyen sokáig pörög? És igen, kiszedhetők a csapágyak, csak elkopik, hogyha nagyon sokat szedjük ki, ezért én nem szeretném kiszedni. És hát igen, ebbe a bet egyes csapágy van, ebbe pedig gaz a bet egy csapágy. És ugyanez van ebbe is. Szerintem. Igen, ebbe. De ebben nem. Ebben nem tudom, hogy milyen csapágy van. És hát igen. Itt pörög. De hát én ezt tegnap reggel kaptam. Ezt még már vagy 2-3 hete, 4 hete. Igen, egy hónapja jött ki ez. Ez a stresszoldó. Meg lehet vele, még ilyet is lehet vele. Hogy így átmegy. Csak ez még kicsi a kezem. Ebben is lehet olyat. Csak ez meg még nagyobb egy kicsivel. Tehát jó. És ez a videó ennyi lett volna. Szeretnétek még ilyen fidget spinneres videókat, akkor nyomjatok egy lájkot. Én Kristóf voltam, sziasztok!